Sziasztok! Ez itt az élménytérkép.hu vlog következő adása. Alsóörsön vagyunk, és ma ezt a települést fogom nektek bemutatni. Nagy a harc az északi és a déli partja között Balatonnak, főleg ez Füred és Siófokra éleződik ki. Fürediektől hallottam minap, hogy azt mondták, hogy olyan ez az egész, mint hogyha Füred lenne az első kerület Budapesten, és Siófok a 8. kerület. Azért azt nyilván elég erős túlzásnak gondolom, de nyilván valóan szegmentálódott valamennyire ez a két város, és más a közönség, és más az irányvonala. De nem is akarok velük foglalkozni, hiszen annyi vlogger feldolgozta már ezt a környéket. Most Alsóörsről fogunk beszélni. Egyébként nem reklámvideót szeretnék forgatni Alsóörsnek, elmondom a jó és a rossz oldalait. Alsóörs egy 1631 fős település Veszprém megyében. Igazából az 1200-es évek óta vannak írásos emlékek arról, hogy itt magyarok laktak. Régen a rómaiak is lakták ezt a helyet, ezt a települést. Az 1900-es évek elején alapította Mihálovics Tivadar itt a fürdőtelepet. Azóta is az egyik leghíresebb strand van Alsóörsön, nagyon sokan ezt tartják a Balaton egyik legjobb strandjának. De ne szaladjunk ennyire előre, nem csak strandolni érdemes Balaton, és nem csak a nyárban, én már tavasztól itt vagyok. Tavasszal nagyon gyönyörű a táj, nagyon gyönyörű a Balaton felvidék, érdemes mindenképpen ezt is megnéznetek. Ugye a bevezetőben is mondtam, a két irányban megy el az északi és a déli part, ez az egyik legfőbb különbség, hogy az északi parton nagyon sok a kikötő, nagyon sok a vitorlázó. Balatonfüred után Alsóörs lett azt gondolom a második legfőbb központja a vitorlázásnak, hiszen itt most már 5 kikötő van, míg szemben mondjuk Siófokon csak egyetlen egy kicsi vitorlás kikötő van. Úgyhogy mindenképpen jellemző rá a vitorlás élet. Alsóörsi kikötőnek különlegessége az is, hogy télen is használható, hiszen a hajók között forgatják a vizet, és így nem fagynak bele a vízbe, tehát egyébként amikor nem fagyott a tónak a vize, akkor akár szilveszterkor, karácsonykor is ki lehet menned a vitorlással, és így nagyon szépen halad Alsóörs a 4 évszakos üdülőtelepülés irányában. Ezt sajnos nem támasztják el és nem segítik elő olyan wellness hotelek, mint például Siófokon a Residence Hotel, ahol télen is lehet wellnesselni. Nem értem, hogy az Alsóörs marina építésekor miért nem gondoltak arra, hogy oda is tegyenek valamilyen wellness részlege. De nézzük meg Alsóörsöt egészen a hegy tetejétől végig a Balaton partjáig. Tetején van a Somlyóhegyi kilátó, gyönyörű kilátás van, érdemes felmennetek oda és megnézni. Az egész keleti partot lehet látni, a keleti medencét lehet látni ebből a kilátóból, és egész Tihanyig ellátni, érdemes mindenképp felmászni. Lefele haladunk, találjuk a 13. században épült templomot, gótikus stílusban építették át. Innen is még elég szép a kilátás, hogyha nem akartok feltétlenül a kilátóba felmászni. Szinten lejjebb itt a hátam mögött látjátok a Törökházat, Alsóörs jellegzetes épületét, amit az 1500-as években építettek, szintén gótikus stílusban. Még ott is nagyon jó kilátást találtok. Alsóörsön nagyon híres és nagyon jó gasztronómia. Bemutatok nektek egy pár helyet Alsóörsről, hogy hova érdemes elmenni, ebédelni, vacsorázni. Amit a megszinte híres Dexion, azóta kisebb gasztronómiai egységek, például az Uzinger Fröstörac rendez zenés esteket DJ-vel, járom minden hétvégi napon. Apropó gasztronómia, annak ellenére, hogy Alsóörsenben a Tihany Balatonalmádi régióban van, ahol azonban a Balaton legjobb gasztronómiai egységeit találjuk, itt találjuk szerintem azt az éttermet is, ami legolcsóbb a Balatonnál, és még minőségi, vagy legalábbis elfogadható ételeket nyújt. Ez a Família. Házias stílusú, mind a kiszolgálásban, mind a berendezésben ezt a színvonalat képviseli. Igazából egy kicsit ilyen retro irányvonalat tudunk felfedezni benne. Nem messze tőle van a Carpaccio, amely azonban már a része a híres észak-balatoni gasztronómiának. Az árai is sokkal magasabbak, de itt az ingyencek is megtalálják a számításukat. Nagyon új, és még nem befutott, azonban a kiváló minőségi helye az Alsóörs Marina étterme.
Szörnyű honlapja ne riasszon el senkit, az ételek minősége kiváló, bár az áruk is a legmagasabb a környéken. Strandon is sok jó minőségi étkezdét találunk, ilyen például a Fogas büfé, ahol a Balaton egyik legkiválóbb halászlévét adják, de a többi halettélők is jó gluténmentes liszttel paníroznak. Halakra vagyunk rászakosodva, ezért azt élesztük ki, tehát próbálunk finomítani, mindig jobbat adni, mindig a legtökéletesebbet adni. Tehát ezt ki is érdemeltünk pár díjjal, bevünk a top 10 legjobb harsütöde között, illetve tavaly évben megkaptuk a Nébiktől az északi part legjobb harsütöde díjat. Rengeteg jó lángosozó is van, tényleg minőségi lángososokkal. Ilyen a Gyuri lángosos, amely télen is gyakran kinyit. Ők messze híresek lángosokról. Írtam is róluk az élménytérkép.hu-n értékelést, olvassátok el ezt a weboldalon. Na de ha már a strandnál tartunk, ahogy említettem is, sokak szerint tényleg ez az egyik legjobb balatoni strand, de az árai is kedvezőek már, mint a belépő árak. Érdemes ide egyébként csúcsszezonon kívül jönni, és hogy vegyük elő alsós árnyoldait, csúcsszezonban rengetegen vannak. Hihetetlenül jó például a homokozó, vagy a játszótér, van egy kis vizes gyerekövöl is, ott is van egy árnyas homokozó, külön, bokrokkal, pálmafákkal. Van két nagy vízicsúszda is, ugrálóvárak is, trambolinok, minigolf, biliárd, bérelhető kis autók a gyerekeknek, és sorolhatnám még mennyi minden, ami miatt ez valóban egy gyerekbarát strand. Vannak a strandolásnak azonban árnyoldala is alsósön, és ez pedig a parkolás, főleg csúcsszezonban. Minden tiszteletem az önkormányzaté, valóban sokat tesznek a település fejlődésért, azonban a parkolás az kriminális alsósön. A strandnak, vagy akár a rendezvényeknek otthont adó sirályparknak nincs igazi parkolója. A szerencsétlen autósok a szűk utcákban egymást és a gyalogosokat tipolva próbálnak helyet találni, pokollá téve azoknak az életét is, akik a strand közeli utcákban laknak. Bárcsak ennyi probléma lenne minden településen, mint ez. Alsós valóban szépen fejlődik. Az új kikötő fejlesztésével egy olyan hosszú sétánya lett Alsósnak, mint kevés északi parti településnek. A strandi éttermi soron elindulva, át a Sirályparkon elérünk a Balatonhoz, ahol kisétálhatunk a Bahartos kikötőbe is, vagy a Marina hosszú kikötőszárán végigmenve sok száz métert a víz mellett. Innen nagyon szépen meg lehet csodálni a napfelkeltét, de akár a napnyugtát is. Minden évben izgalmas és gyönyörű látvány a kékszalag vitorlásverseny, amely itt halad el a Marina előtt. Idén innen láttuk a high-tech katamaránokat is, de a gyönyörű sirokkot és utánuk a teljes csodaszép mezőnyt is elhaladni Alsóörs előtt. Összefoglalva, Alsóörs szerintem tényleg az egyik legjobb település nyaralásra, de fogadj meg egy pár tanácsot. Én, ha tehetném, és nyaralni jönnék csak, akkor nem a csúcsidőben jönnék. Idén júniusban nagyon jó meleg volt például a víz, és még nem volt akkora tömeg. Sokkal elviselhetőbb, sokkal élhetőbb csúcsszezon előtt és után Alsóörs, és azt gondolom az egész Balaton. Ha mégis csúcsszezonban jössz, és strandra akarsz menni, mindenképp menj le reggel, délelőtt, hogy találj helyet, mert egyébként délután már szinte lehetetlen. Hogyha Alsóörsre jössz, akkor jöhetsz akár apartmanban is, hiszen elég jó a gasztronómia, az olcsóbb és jó minőségű helyektől a drága és nagyon magas színvonalú helyekig mindent megtalálsz. Nos, ez volt az élménytérkép.hu vlog Alsóörssel foglalkozó adása. Remélem tetszett, és hogyha szeretnétek, hogy elmenjünk hozzátok is és forgassunk ott egy vlogot, írjátok meg azt nekünk az info@élménytérkép.hu-ra, vagy alul kommentbe a videó alatt. Ne felejtsetek el feliratkozni a csatornánkra, hiszen nem sokára jövünk a következő videónkkal, itt a videó alatt, a YouTube-on, a Facebookon és az Instagramon is kövessetek minket. Sziasztok!